Megörökítem ezt a töréskolát. Hely, birkenyírás! Simán, gyerges! Vettük! Tervezünk? Milyen? Hát hogy milyen? Régi ismerős. Tessék, úrszó? Nem, elfogadom. Nem tudom, még nem, de sem tudunk menni az osztályba. Mi van ott? Mert nem. A hangterem. Ja. Már jól tudtuk. Túl sok volt a papír. Most videózol? Jó, szia! Köszönjél, lerakodom. Köszönöm neked is a Halli. Arra végig van, nem megyek be. Két egy, amit megélek én. Hát igen, vagy rosszat. Tényleg azt a termet lezásztattam, hogy nem van a óriasztás, azt lezásztattuk, azt a termet. Jó. Nem hiszem. Tudom, milyen nehéz volt ezeket a loptikat felfújni. Itt áldult az időm. Miért jöttünk ide? Ennyi.